Azt gondolom, hogy talán, ha megengedik, akkor folytassuk tovább itt a közös délutánunknak a második részét. Azt már megszokhatták tőlünk, hogy itt az évelei szokásos ügyféltalálkozónkon nem a fejtágítási a főszerep, úgyhogy ezt szerettük volna elkerülni, és a folytatásban is erre törekszünk, úgyhogy az idei évre is hívtunk egy vendéget, Surányi György személyében, aki a Magyar Nemzeti Banknak volt korábban az elnöke, illetve egyetemi tanár, és a bankvilágban nagyon otthonosan mozog. Az előadásának a témája a gazdasági növekedés, a gazdaság kilátásai. Professzor úrnak mondom, hogy itt pénzügyi, számviteli szakemberek, illetve cégvezetők ülnek a teremben, úgyhogy szerintem nagyon izgatottan várjuk az előadását, illetve buzdítom önöket is arra, hogyha az előadás végén esetleg kérdésük lenne, akkor professzor úr részére fel lehet tenni. És továbbra is köszönjük szépen a figyelmüket, és átadom professzor úrnak a szót. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen a megtisztelő felkérést, meghívást. Igyekszem olyan kérdésekről beszélni, ami szakemberek számára érdekes lehet. Ahhoz, hogy a magyar gazdaság teljesítményéről érdemben és kiegyensúlyozottan lehessen beszélni, ahhoz elkerülhetetlen, hogy néhány szót szóljak arról, hogy a világgazdaság hogyan alakul, milyen változások vannak. Ezek a változások összességében nem tekinthetők kedvezőeknek, különösen annak fényében, ami az elmúlt egy évben történt. Lényegében a második világháború után kialakult rend gyökerestül bomlott fel, vagy omlott össze. A szabályalapú rendszer lényegében megszűnt, a nemzetközi intézményeknek a szerepe degradálódott, az Egyesült Államok tömegesen lépett ki, több mint 60 szervezetből az elmúlt egy év során, többek között a WTO-ból, a WHO-ból és nagyon jelentős intézményekből. Drasztikusan visszavágta azokat a kiadásait, amelyek a fejlődő országok szempontjából életfontosságúak, és mindezekkel együtt egy olyan erőszakon alapuló rendet kezd bevezetni, megvalósítani, ami a világ többi részére rendkívüli terheket jelent, de hozzá kell tennem az Egyesült Államok számára is. Azok a célok, amelyeket a Trump adminisztráció kitűzött, azok minden bizonnyal nem fognak megvalósulni. Az erőn alapuló politika és gazdaságpolitika kifejezetten aláássa a közép-hosszú távon az Egyesült Államok versenyképességét, és kifejezetten káros és kedvezőtlen lesz azoknak a társadalmi rétegeknek, akiknek a nevében hajtja végre ezt az amerikai adminisztráció. Mindezek fényében nem leülve és itt maradva az Egyesült Államoknál, nagyon fontos, hogy egy döbbenetes átrendeződés ment végbe az elmúlt 40 évben. Megjelent Európa és az Egyesült Államok mellett Kína, és egyre inkább India. A kínaiaknak a gazdasági szerepe, lehetőségei drámaian átalakultak. Ezelőtt 25 évvel a kínai export a világgazdaságnak kb. 2%-át tette ki, mára ez 14-15% és a világ legnagyobb kereskedő országává vált. Az egyfőre jutó jövedelme Kínának vásárlóerő paritáson számolva $31,000, 40 évvel ezelőtt nem érte el az $1,000 az egyfőre jutó GDP-je. Hogy érzékelni lehessen a mértéket, az Egyesült Államoké nagyjából 80,000, az európai vezető országoké 70-75,000, Magyarországé $48-49,000 körül van. Tehát egy elképesztő fejlődési pályát futottak be, ráadásul ugye nem kevesen vannak, 1,4 milliárd emberről van szó, ami egyébként zárójelben azt is jelenti, hogy 8-900 millió ember jött ki a mély szegénységből és vált a középosztály részévé. De ez az átalakulás, ez ugye a globalizációnak is a következménye, részben kínai oldalról a globalizációval, a szabadkereskedelemmel való visszaélésnek is a következménye,
részben pedig azt mutatja, hogy a legfejlettebb országok szükségszerűen és az én értelmezésemben nem kedvezőtlen módon, de a relatív versenyképességüket elveszítették, vagy veszítették Kínával és Indiával szemben is. India ma körülbelül ott tart, ahol 20 évvel ezelőtt Kína tartott, $11,000 körül van az egyfőre jutó GDP-je, és ha úgy fejlődik, ahogy ez az elmúlt években látható volt, és ahogy erre az évre is előrejelzik, erre az évre is 6% fölötti növekedést jeleznek Indiában, tavaly 8% volt a növekedésük, az az érzésem, hogy idén is több lesz, mint az előrejelzett 6%. Szóval ez nagyon nagy mértékben átalakítja a világot, és ebben a világban kell Európának helytállnia. Itt ugye Európáról nagyon sok negatív történetet lehet hallani, én nem osztom ezeket a nézeteket, annak ellenére sem, hogy számtalan olyan kérdést, problémát lehet érinteni, amelyben Európában is gyökeres változásra van szükség ahhoz, hogy 10-20-30 év múlva is a világ legélhetőbb régiója legyen. Mert hogy azzal szeretném kezdeni, hogy a mai napig Európa a világ legélhetőbb régiója, akkor is, és azzal együtt is, hogy az egyfőre jutó jövedelme összehasonlító bázison kisebb, mint az Egyesült Államoké. De az a fajta történet nem igaz, amit Magyarországon is, elsősorban a hivatalos forrásokból naponta lehet hallani, hogy Európa végzetesen leszakad, lemarad, elmarad, stb. Néhány tényt szeretnék említeni. Ha első megközelítésben nézzük, akkor igaz, hogy az elmúlt 10 évben az Egyesült Államok éves növekedési üteme meghaladta az Európai Unió növekedési ütemét. Ugyanakkor, ha részletekbe megyünk, akkor látszik, hogy ez nem jelenti azt, hogy Európa legfejlettebb területe érdemben elmaradt volna az Egyesült Államoktól. Nagyon sok oka van ennek, de ebből csak egyet-kettőt szeretnék kiemelni. A legfejlettebb európai országokban, hogyha valóban alacsonyabb a növekedés, akkor elkönyvelhetjük, hogy igen, hát lemaradunk. Ugyanakkor azonban emögött az alacsonyabb növekedési ütem mögött egyrészt egy demográfiai változás van. Európában stagnál, alig növekszik a munkakínálat. Az Egyesült Államokban Donald Trump megjelenéséig a migrációnak köszönhetően évente növekedett jelentősen a munkakínálat, ennek következtében a bruttó termelés növekedése is emelkedett. Rendkívül jelentősen járultak hozzá a migránsok az Egyesült Államok gazdasági sikereihez. A startupoknak a felét migránsok indították el, és az amerikai egyetemeken is nagyon nagy mértékben vesznek részt külföldi hallgatók, akiknek jelentős része letelepedik az USA-ban, és nagy mértékben segíti a gazdasági fejlődésüket. Tehát egyrészt azt kell mondanom, hogy egy demográfiai divergencia van, a bruttó termelés valóban gyorsabban növekszik, mert hogy többet dolgoznak, és ez nyilván gyorsabb növekedést ad bruttóban. Ha egyfőre vetítjük a növekedést, az egyfőre jutó növekedésnél már alig van különbség az Egyesült Államok és Európa fejlett régiói között. Valamivel gyorsabb ezen a ponton az amerikai fejlődés, de ennek is az az oka, és ezt lehet úgy értelmezni, hogy ez egy értékválasztás kérdése, hogy Amerikában évente 10-15%-kal többet dolgozik egy munkavállaló, mint Európában. Ha az egy munkaórára vetített termelékenységet nézzük, az egy munkaórára vetített kibocsátást, értéktermelést, akkor semmilyen növekedési különbség, ütemkülönbség nincs a legfejlettebb európai régiók és az Egyesült Államok között. Hollandia, Belgium, Németország, Franciaország, az Egyesült Királyság, Dánia, Svédország, Ausztria egy munkaórára jutó kibocsátása ugyanolyan ütemben nő, ugyanakkor a távolság ma ezen országok termelékenysége és az amerikaiak között, mint 20 évvel ezelőtt. Ha az unió átlagát nézzük, akkor persze van egy távolságnövekedés, amit látunk, aminek hát sajnos az az oka, idézőjelben a sajnos, hogy 11 ország csatlakozott az Európai Unióhoz, köztük mi is, akiknek az átlaga lehúzza az unió átlagát, és ehhez képest 20 évvel ezelőtt, vagy 25 évvel ezelőtthöz képest persze valamelyest nőtt a különbség.
De a dinamikában itt sincs probléma, mert az újonnan csatlakozott országoknak a felzárkózása okán a dinamika az fenntartja, illetve még csökkenti is a különbséget az USA-hoz. Erre majd mindjárt visszatérek Magyarország kapcsán. Van még egy tényező, ami nagyon fontos, ami az unió versenyképességét mutatja. Az Európai Unió az elmúlt 20 évben folyamatosan, kivétel nélkül minden évben kereskedelmi és fizetési mérleg többletet produkált. És nem gagyit exportál az Európai Unió a világba, hanem versenyképes feldolgozóipari termékeket, nem LNG-t exportál, nem nyersanyagot exportál, hanem magas hozzáadott értékű árukat és szolgáltatásokat. Nos, az Európai Uniónak jelentős és tartós a többlete, a szuficitje az Egyesült Államokkal szemben, és jelentős a többlete Kínát kivéve mindenki máshoz viszonyítva. Egyedül Kínával szemben van deficit, ami egyébként intőjel, mert a kínai fejlődés eredményeként olyan versenyképes termékeket, szolgáltatásokat tud Kína behozni ma már a világba, ami megint nem az olcsó, alacsony értékű tevékenységek által jellemezhető, hanem a szolártechnikával, a mesterséges intelligenciával, az elektromos autózással, tehát olyan területekkel, amelyek a világon a legfejlettebb tevékenységekhez tartoznak. Ennek ellenére persze hátradőlni egyáltalán nem lehet, mert ha valaki olvasta, vagy akár részleteket a Draghi jelentésből, akkor lehet tudni, hogy rendkívüli feladatokat kellene Európában megoldani, az egységes tőkepiactól kezdve az áruk és szolgáltatások, különösen szolgáltatások előtt álló korlátok lebontásán keresztül, a kutatásfejlesztés erősítéséig, az innováció erősítéséig, a tőkepiac szerepének a erősítéséig rengeteg mindent kell megoldani, vagy rengeteg mindenben kell javulni, de ezek megoldható feladatok. És én azzal az optimizmussal szeretném ezt a bevezető részt zárni, hogy ami közismert. Az Európai Unió mindig akkor lépett előre, mindig akkor fejlődött, amikor nagyon erős nyomás alá került, amikor feszültségek, megoldandó feladatokkal kellett szembenéznie. És ebből a szempontból úgy látom, hogy a tavalyi év is ezt a képet mutatja, mert egy évvel ezelőtt, ha itt lettem volna, akkor ha nagy előrejelző cégek, nagy nemzetközi intézmények forecastjairól beszéltem volna, akkor a Trumpi intézkedések fényében mindenki azt jósolta, hogy a világgazdaság növekedése, ezen belül Európa növekedése kritikus mértékben visszaesik. Ehhez képest 2025-ben a világgazdaság növekedése szinte milliméterre ugyanannyi volt, mint 2024-ben, 3,1%, az előrejelzett 1,5-2%-kal szemben. Tehát Trump ide, Trump oda, a vámjai ide vagy oda, a restrikciói és a kiszámíthatatlanságával együtt a világgazdaság alkalmazkodott hozzá. Tulajdonképpen Európa is, hát nem volt egy kiugró éve persze Európának, de azért az előző évi közel stagnáló növekedéssel szemben tavaly 1,2%-kal bővült az Európai Unió, ebben nagy a szórás a spanyol 3%-tól, vagy a lengyel 3,3-3,4%-tól, hát csöndesen mondom, a magyar 0,2-0,3-ig elég széles a skála, de tulajdonképpen az, amitől mindenki félt, hogy súlyos recesszióba esik Európa, ez nem következett be. Nagyon gyors és nagyon intenzív átstruktúrálása következett be a nemzetközi kereskedelemnek. Amerika felé nagyon csökkent az export és nagyon csökkent az import is, nem csak Európának, hanem Kínának is. Az Amerikán kívüli világ kezdett el egymással üzletelni, és azért azt tudni kell, hogy Amerika nagyon fontos, nagyon jelentős szereplő, de az összes részesedése a világkereskedelemből 17%. 83% Amerikán kívül van. Úgyhogy ha ott alkalmazkodni kell,
azt, ha egyéb csatornák váltják ki, akkor ez egy megoldható kihívás. Ennek fényében kell látni a Mercosur szerződést, ennek fényében a tegnapi nap Indiával megkötött kereskedelmi szerződést, és ennek fényében kell látni azt is, hogy a Mark Carney vezette Kanada is durván elkezdte diverzifikálni kereskedelmi és gazdasági kapcsolatait az Egyesült Államokkal szemben. Úgyhogy azt gondolom, hogy az Európai Unió is kezd magához térni. Lényegében 26 ország egyszerre lép, egy ország, Magyarország ezzel szembe megy. Azt gondolom, hogy a magyar stratégia az meglehetősen kockázatos. Egy olyan országhoz és egy olyan politikai vezetőhöz kötni a jövőnket, pontosabban 2-3-hoz, mint Trump, illetve Putyin, ez nem ígér nagyon sok jót az elkövetkező évekre. Annál is inkább, mert az a kezdeményezés, amit Mark Carney Davosban bejelentett, egy fantasztikus korszakos beszédében, hogy tudnék a középhatalmaknak kellene összefogni annak érdekében, hogy felvegyék a versenyt a három pólussal, Egyesült Államok, Kína és Oroszország. Ez úgy tűnik, hogy elkezd működni. Mondjuk a legfrissebb jele annak, hogy ez az összefogás nem csak a levegőben van, hogy a Carney beszédét követően Trump 24 órával később visszavonta azt az elképzelését, hogy erővel foglalja el Grönlandot, és visszavonta azt a fenyegetését is, hogy akinek ez nem tetszik, arra 10, illetve 25%-os pótvámot vet ki. Nem fegyvertelen Európa, nem fegyvertelen Kanada, Ausztrália, Új-Zéland, Japán, Korea, India az amerikaiakkal szemben. Itt a legfontosabb, amit figyelembe kell venni, hogy az amerikaiak a Trump szövegével szemben a világon a legnagyobb ingyen élő ország. A dollár kulcsvaluta és tartalékvaluta szerepéből fakadóan évente a saját GDP-jüknek a 2-3%-ának megfelelő összeggel büntetlenül többet költhetnek fogyasztásra és beruházásra, mert a világgazdaság folyamatos bővüléséhez egyre nagyobb pénzmennyiségre van szükség, és ezt a pénzmennyiséget a Federal Reserve boldogan és könnyedén megteremti, és a pénzteremtésen keresztül hatalmas jövedelemtöbblethez jut. Ennek a következménye az is, hogy szemben az Európai Unióval az amerikaiak folyófizetési mérlege az elmúlt 35 évben folyamatosan deficites volt, az elmúlt évben éppenséggel 4%-ot közelíti ez a deficit, tehát ennyivel többet költ folyamatosan az általa megtermelt jövedelemnél. Úgyhogy az a szöveg, hogy Európa élősködik, vagy mindazok élősködnek rajtuk, akiknek kereskedelmi mérleg többlete van, az egész egyszerűen nemhogy nem állja meg a helyét, hanem egy közgazdasági alapvizsgán elbuktatnák azt, aki ezt mondja. Ezek után szeretnék a hazai vizekre evezni. Itt van rossz hírem, meg jó hírem, kezdem a jó hírrel. Ugye nem arról van szó, hogy Magyarország úgy abszolút, ugye azt szeretnénk, és arról álmodtunk, én magam is ezelőtt 35 évvel a rendszerváltás hajnalán, hogy szépen fokozatosan, ha nem is 1-2 év alatt, de zárkózunk fel a legfejlettebb országokhoz. Nos, a jó hír az, hogy ez folyik, ez megvalósul. Magyarország ahhoz képest, ahol 35 évvel ezelőtt állt, ahhoz képest jelentős mértékben csökkentette a távolságot a legfejlettebb gazdaságokhoz képest. 1995-ben igazában jó összehasonlító számok onnantól léteznek. 95-ben Magyarország egyfőre jutó GDP-je összehasonlítható árakon az európai átlagnak körülbelül a 46-48%-án állt. Tehát durván azt lehet mondani, a felén voltunk. Ehhez képest 2024-ben, 25-ös szám még nincs, 2024-ben 76%-on voltunk, tehát egy emberöltő alatt, vagy másfél emberöltő alatt 50%-nál jobban közelítettük a legfejlettebb európai országokat. Ez még akkor is szép eredmény, hogyha figyelembe vesszük, hogy ebben sajnos az is közrejátszik,
hogy olyan országok, mint Görögország, Olaszország és egy ideig Spanyolország komoly recesszión, visszaesésen ment keresztül, és ez persze az átlagot lefelé módosítja. De ez a 26-27%-os felzárkózás, ez gazdaságtörténetileg is jelentős. Ennél közelebb a legfejlettebb országokhoz, majdnem azt mondanám, hogy soha nem voltunk. Egyszer volt Magyarország annál közelebb Ausztriához, mint most, de az egy nagyon speciális időszak volt, 1938-ban, tehát az már Krisztus előtt volt, mert hogy akkor ugye az Anschluss és az Anschlusst megelőző politikai-gazdasági felfordulás Ausztriában egy nagyon nagy visszaesést okozott. Ma Ausztriához képest egyébként kb. 67%-on vagyunk, mert hogy az osztrákok az átlag fölött vannak 10-12%-kal. Tehát ebből a szempontból azt kell mondani, hogy a kép nem rossz, sőt. Ha tovább megyünk, és azt nézzük, hogy a számunkra releváns környezetünk, a velünk egyszerre az Unióba belépett országoknak a fejlődése hogyan alakult, akkor nem ilyen rózsaszín a kép. A velünk egyszerre csatlakozó országok mindegyikéhez képest romlott a versenyképességünk, romlott a helyezésünk, egyfőre jutó GDP-ben, egyfőre jutó fogyasztásban, bármilyen mértékegységben nézzük. 2004-ben, amikor Magyarország csatlakozott az Európai Unióhoz, akkor a csatlakozó országok közül a 3. helyen álltunk egyfőre jutó GDP-ben, ma pedig tulajdonképpen a csatlakozó ország, vagy a volt szocialista országokat tekintve igazában Bulgáriát előzzük meg egyfőre jutó GDP-ben, de a különbség Magyarország és Bulgária között látványosan csökkent. Magyarul Bulgária sokkal gyorsabban, dinamikusabban zárkózott föl, mint mi. 2004-ben nekünk az egyfőre jutó jövedelmünk az európai átlagnak a 62-64%-án volt, Bulgária 35%-on állt, tehát majdnem 30% volt a különbség, mára ez a különbség 4-5%-ra mérséklődött. Tehát sokkal gyorsabban növekedtek ők is, még mindig megelőzzük, de gyorsabban növekednek. Ha a szűkebb környezetet nézzük, akkor látványosan gyorsabb volt a fejlődése Lengyelországnak, amelyik ország sokkal rosszabb helyzetből indult 1990-ben, mint mi, és mára szignifikánsan előttünk van, 80-82%-on van, de ezek az egyfőre jutó jövedelmek nem nagyon fejezik ki a valóságos életszínvonalbeli különbségeket, azt jobban közelíti az egyfőre jutó fogyasztásban mért helyünk, ahol Lengyelország is, Szlovákia is, hát Csehország és Szlovénia mindig megelőzött, úgyhogy abban sok újdonság nincs, de Lengyelország és Románia és most már Bulgária is, Horvátország is lényegesen előttünk van, és Lettországot kivéve a 2 balti állam is, a 2 másik balti állam, Észtország és Litvánia is, akik szintén hihetetlen gyors fejlődésen mentek keresztül, hozzánk képest nagyjából 90-92-ben a fele volt a nemzeti össztermékük egyfőre, ma pedig előttünk járnak. Úgyhogy ha ezeket a számokat nézzük, akkor kevésbé rózsaszín a kép, mint hogyha az abszolút felzárkózást tekintjük, amiben kétségkívül volt előrehaladás. Ezek után szeretnék arról beszélni, hogy mi az oka annak, vagy milyen tényezők játszhatnak szerepet abban, hogy Magyarország az elmúlt években hát a várakozásoknál és az elvárásoknál is gyengébb teljesítményt nyújtott. Különösen igaz ez az elmúlt 4 évre, amely 4 évben az ország gazdasági növekedése, úgy még nem tudjuk a végső számot 2025-ről, nagyjából stagnált. Ugye mindenki emlékszik arra, vagy sokan emlékeznek arra, hogy a miniszterelnök 2019-ben úgy nyilatkozott, hogy nincs szüksége olyan pénzügyminiszterre, aki nem tud legalább 5%-os növekedést produkálni évente. Nos, az 5% az megvalósult 5 év alatt. 2021 és 2025 között nem teljes az 5%, inkább 4.
Mi az oka ennek, milyen tényezők játszanak szerepet? Ugye kétféle narratívát hallani sokszor. Az egyik azt sugallja, hogy válság vagy válságközeli helyzetben van a magyar gazdaság. A másik egy évvel ezelőtt ugye repülőrajtról beszélt, hát most a repülőrajt az kikopott a szótárból, de ebben az évben is egy viszonylag dinamikus növekedést jelentett be a kormány. Figyelembe véve azt, hogy tavaly tavasszal, ami hát nem teljesen racionális, hogy miért tavasszal fogadják el a következő évi költségvetést, amikor még semmit nem lehet előre látni, tavaly tavasszal is annak rendje és módja szerint negyedik éve konzekvensen 4% körüli növekedéssel nyújtották be a költségvetést. Ez a 4 valószínűleg megakadt a pénzügyminiszter fejébe, vagy a gazdasági miniszter fejében, és ezt kellett az év második részében módosítani lefelé, és most már a benyújtott költségvetés az ilyen 3%-os éves növekedési bázison van. Arról szeretnék beszélni, hogy mi az oka annak, hogy ezek a növekedési számok, ezeket a számokat nem lehetett elérni. Ugye, és arról is szeretnék beszélni, hogy ahogy a repülőrajt vagy a viszonylag dinamikus növekedés távol áll a valóságtól, az én olvasatomban a válság vagy a válság közeli helyzet is távol áll a valóságtól. Tehát nem igazok nem tartom megalapozottnak azokat a rémképeket, amelyek válság közeli vagy pláne válságos helyzetről beszélnek a gazdaságban. Van sok olyan tényező, amelyet az itt ülők ugyanúgy föl tudnak sorolni, mint én. Vannak minőségi és mennyiségi tényezők, amelyek a gazdaság növekedését meghatározták az elmúlt években, évtizedben. A minőségi tényezők közül arra szeretnék utalni, hogy azok az eszközök és azok a területek, amelyek hozzájárulhatnának ahhoz, hogy a gazdaság gyorsan fejlődjön, azokon a területeken szinte szisztematikusan kihátrál a jelenlegi gazdaságpolitika. Ugye, amit lehet pontosan látni, csökkent az oktatásra fordított kiadásoknak a száma a közszférában. Európában az utolsó helyre kerültünk az oktatási kiadásokat tekintve. Ugyanez igaz az egészségügyre, és ugyanez igaz a szociálpolitikára. Tehát azok az eszközrendszerek, amelyek a munkakínálat, a munkaerő minőségét befolyásolnák, nem egyik évről a másikra, mert ezeken a területeken a romlás nem 2010-ben kezdődött, ez már korábban is megfigyelhető volt. Azokon a területeken, ami a munkaerő minőségét javítaná, kifejezetten folyamatosan szorul vissza az állami erőforrás, és ráadásul szerkezetében is valószínű rosszul allokálódik. Nagyon fontos a versenyképesség szempontjából az a tény, hogy az adórendszerünk, itt a szakértők itt ülnek, kiszámíthatatlansága, megalapozatlansága, ellentmondásossága, a piaci verseny visszaszorítása az adórendszeren keresztül is, az egyedi beavatkozások tömegével, ezek mindenképpen aláássák a gazdaságnak a versenyképességét. Nagyon fontosnak tartom a versenyképesség alakulása szempontjából azt is, amit a beruházásoknál úgy szoktak óvatosan mondani, hogy nagyon sok a túlárazás. A túlárazás az ugye, ha finom akarok lenni, akkor a verseny hiánya, vagy a cinkelt lapokkal való játéknak az eredője, vagy az eredménye, ami mennyiségileg is nagyon komoly problémát okoz, erre még visszatérek. Nagyon fontos problémája a magyar gazdaságnak, gazdaságpolitikának, és ez kizárólag 2010 óta van így, hogy Európában kiugróan a legtöbbet a magyar kormány fordítja úgynevezett gazdaságfejlesztési támogatásra. Na most ebből az kellene, hogy következzen, hogyha ez hatékony, jól allokált erőforrás tömeg,
hogy akkor nekünk száguldozni kéne a magyar gazdaságnak, itt kéne legyen a legnagyobb termelékenység és termelésnövekedés és jövedelem emelkedés. Ezzel szemben a miénk az egyik legalacsonyabb. És ez azt hiszem, hogy nem meglepő. Én egy megáltalkodott piacpárti liberális közgazdász vagyok, és mély meggyőződésem, hogy különösen a magánszektorban az állami beavatkozásnak és az állami pénzosztásnak marginálisnak kellene lennie. Ehhez képest Magyarország gazdaságfejlesztésre a GDP 10%-át fordította 2022-ig, azóta ugye a megszorítások miatt ez a 10% körülbelül visszament 8%-ra, de hogy érzékelni lehessen, hogy ez a 10% mennyi, az OECD átlaga az 4,9%. Tehát kétszer annyit fordítunk gazdaságfejlesztésre, mint az OECD országok. Mi a következménye ennek? Az a következménye, hogy a puha pénzek, pláne a visszanemtérítendő pénzek, amelyek magánzsebekbe mennek, kifejezetten aláássa a gazdaság versenyképességét. Olyan vállalkozások és vállalatok tudnak felszínen maradni, tömegével zombi vállalkozások, amelyeknél már rég le kellett volna húzni a rolót, és be kellett volna fejezni a tevékenységet, mert vagy arról van szó, hogy csak az állami mankóval tudnak pályán maradni, vagy és ellopják a pénzt. Egyik se jó változat, mind a kettő rendkívül káros, és mind a kettő aláássa az átlagos termelékenységet. Ezek után arról is szeretnék beszélni, hogy Magyarországon volt 2022 nyaráig, mintegy 4-5 éven keresztül a legmagasabb beruházási ráta. Hát aki az én korombeli, de hát itt csak fiatalok vannak, azok tudják, hogy ezek a magas beruházási ráták, ezek az 50-es évek aranykorát idézik. 27-28%-ra emelkedett a beruházási ráta, a legmagasabbra Európában. A környező volt tervgazdasági országok beruházási rátája ilyen 21-22 körül van, Lengyelország például csak 19. Ebből nagyon sok minden következik. Az egyik, hogyha a beruházási ráta ilyen magas, akkor a fogyasztás rátája csak alacsonyabb lehet. Ebből következik az is, hogy az egyfőre jutó GDP-ben nem az utolsó helyen állunk, hanem hátulról a harmadik, negyedik helyen állunk. Egyfőre jutó fogyasztásban viszont az utolsók vagyunk. Mert ha sokat költünk beruházásra, akkor nyilván kevesebb marad fogyasztásra. De emellett ugye azt is jelenti, hogy ha ennyit költöttünk beruházásra, és ezen belül, amit az előbb említettem, gazdaságfejlesztésre, akkor szintén száguldani kéne. De a beruházásoknak a hatékonysága rendkívül gyatra. A 27-28%-os beruházásból a különböző szakértői elemzések szerint legalább 2% a túlárazásokból adódik, tehát ténylegesen a beruházásoknak a reális színvonala az inkább 25% volt, ami szintén kiugróan magas, de a 25%-nak is a szerkezete végtelenül kedvezőtlen. Nem szeretnék nagyon demagóg lenni, de a lombkorona nélküli lombkorona sétányok, a 18 stadion, a 300 milliárdért megépülő Mohácsi híd, a 620 milliárdért vásárolt ingatlanok, ilyen állami intézmények számára, a Bosnyák téri 240 milliárdos fejlesztés megvétele, a Nemzeti Bank 100 milliárdos fölösleges és valószínűleg korrupt újjáépítése, a várban a pénzügyminisztérium, vagy később a belügyminisztérium épületének a rekonstrukciója, ami zárójelben gyönyörű lett, tehát egy nagyon klassz épület lett, de ezt megtehette volna magántőkéből valaki, mondjuk, hogy egy szállodát épít oda. Tényleg nagyon szép, de hát ez mind olyan, ami a GDP növekedéséhez nem járul hozzá. Ellenkezőleg a stadionok miután megépültek, effektív fogyasztják a GDP-t, mert a működési költségeket sem tudja fedezni az eredeti bevételeiből. És hát ugye, amikor azt olvassa az ember, hogy a magyar autópályaszakasz, a horvát autópályaszakaszhoz képest, ami egybeér, kétszer annyiba kerül,
akkor ez az építés időpontjában GDP-t termel, de hát utána teljesen nyilvánvalóan fogyasztja az összterméket. Tehát azt kell mondanom, hogy ez a rendkívül magas beruházási ráta, a rendkívül magas gazdaságfejlesztési támogatás nem tudott hozzájárulni a gazdaság dinamizálásához, ellenkezőleg. Az elmúlt 15 évnek az átlagos gazdasági növekedése évente nem éri el a 2%-ot, ezzel az európai rendszerváltó országok közül az alsó harmadban vagyunk. Ezen belül, hogyha megnézzük a termelékenység növekedési ütemét, akkor az kifejezetten kiábrándító. 1995 és 2001 között, elnézést, mert ez az az időszak, amikor én a Nemzeti Bankban voltam, és nyilván elfogult vagyok, diszkontálják, a termelékenység növekedés üteme évente 3,5% volt. 2001 és 2009 között a termelékenység növekedés üteme megfeleződött, 1,7%-ra esett. 2010 és 2025 között a termelékenység éves növekedés üteme ismét megfeleződött, 0,7-0,8% körül van. Az elmúlt 4 évben combos nulla. Na most az egy alapvető, vagy nagyon egyszerű makro összefüggés. A legegyszerűbb növekedési modell az ugye úgy néz ki, hogy a ledolgozott munkaórák számát meg kell szorozni az 1 óra alatt létrehozott termékek értékével, azaz a termelékenységgel. Nos, ha a munkakínálat nem nő, már pedig Magyarországon már 25-ben is csökkent a munkakínálat, demográfiai okokból ugye sokkal kevesebb az új piacra lépő, mint aki nyugállományba vonul. Tehát, hogyha nem nő a munkakínálat, a termelékenység viszont 1% alatt van évente, akkor sajnálatosan a magyar gazdaság potenciális növekedési üteme nem tud 1-1,5%-nál több lenni, ha a legjobbat is veszem. Mert ugye a 2 szorzata adja a növekedést. Nos, az előbb említett tételek, a kiszámíthatatlanság, a mikromenedzselés, a korrupció, a verseny a rosszul allokált beruházások, a rengeteg ingyen pénz, vissza nem térítendő támogatás, a rengeteg puha pénz, negatív reálkamat mellett folyósított hitel, ezek mind oda vezetnek, hogy folyamatosan mérséklődik a gazdaság termelékenysége, versenyképessége, növekedési potenciálja. Ezek a minőségi kérdések, amelyek hozzájárultak ahhoz, hogy a gazdaság növekedése leült. Itt meg kell jegyeznem még azt is, mielőtt a mennyiségi oldalra térnék, hogy ugye ebből, amit én mondok, világosan látszik, hogy az a retorika, amelyik csak külső tényezőket hibáztat azért, hogy a gazdaság növekedése ilyen gyatra, az a valóság tükrében nem állja meg a helyét. Természetesen mindenki számára nagy megkönnyebbülés lett volna, ha nincs pandémia, ha nincs energiaválság, ha nincs ez a szörnyű orosz agresszió Ukrajna ellen, ha Németország jobban teljesítene. Ez teljesen nyilvánvaló, hogy ez nekünk is hasznos lenne, mi is jobban növekednénk. De figyelembe kell venni, hogy ezek a hatások ugyanúgy érintették a balti országokat, Lengyelországot, Csehországot, Szlovéniát, Horvátországot, Romániát, Bulgáriát. Ezek mégis lényegesen kell venni, hogy ezek a hatások ugyanúgy érintették a balti országokat, Lengyelországot, Csehországot, Szlovéniát, Horvátországot, Romániát, Bulgáriát. Ezek mégis lényegesen jobban teljesítettek, tehát ezekre a tényezőkre nem lehet visszavezetni azt, hogy a magyar gazdaság alul teljesít. És akkor nézzük a mennyiségi oldalát a gyenge teljesítménynek. A mennyiségi oldaláról röviden azt lehetne mondani, picit majd részletesebben is belemegyek, hogy lényegében 10 éve a magyar gazdaságpolitika
konzekvensen cikluserősítő, úgynevezett prociklikus gazdaságpolitikát folytat, akkor serkenti, akkor ösztönzi a növekedést, amikor az magától is rendben lenne, és akkor hűti, akkor szigorít, akkor megszorít, amit persze mint szót sem ismeri a magyar gazdaságpolitika, de csinálja, amikor éppenséggel élénkíteni kellene. Egy kicsit a részletekbe hagy menjek bele. Volt Magyarországnak 3 jó éve, 2017, 18, 19-ben, amikor a növekedési ütemünk átlagosan 4,8% volt évente. Ennek a fele nagyjából a munkakínálat növekedéséből fakadt, növekedett a foglalkoztatottak száma, volt még felhasználható tartalék, nőtt jelentősen, és ez pozitív a foglalkoztatási ráta. Másik része pedig a termelékenység növekedéséből adódott. Ugyanakkor ebben a periódusban a gazdaságpolitika minden ága a természetes, normális dinamika fölé túlfűtötte a gazdaság növekedését. A 3 ág ugye a fiskális politika, a jövedelempolitika és a monetáris politika. A fiskális csak távirati stílusban. A fiskális politikában látszólag minden rendben volt, 2% körül volt az államháztartás hiánya. Igen, de hogyha ezt a potenciális növekedéshez viszonyítjuk, ami ebben az időben sem volt több, mint 2,5% évente, akkor 2-szer olyan gyorsan növekedett a magyar gazdaság, mint a potenciálja. Ha 2-szer olyan gyorsan növekszik, akkor viszont ehhez képest a 2%-os hiány túl sok volt. Ciklikusan kiigazítva ez a 2%-os hiány nagyjából 3,5-3,6%-os deficitnek felelt meg. Ebben a szakaszban tehát nagyjából egyensúlyba kellett volna hozni a költségvetést, ahhoz, hogy neutrális legyen, semleges legyen a növekedés eredményéhez képest. Ez azért lett volna nagyon fontos, mert hogyha amikor jól mennek a dolgok, szalad a szekér, süt a nap, ha akkor neutrális a költségvetés, akkor helyet teremt arra, hogy amikor beburul az ég, amikor pandémia van, amikor energiaválság van, amikor orosz-ukrán háború van, akkor nyugodt szívvel ki tudjon engedni. Nos, ehhez képest a költségvetés ugye nem ezt tette, hanem igazában túlpörgetett. Ezt fejelte meg az Európai Uniótól jövő forrásoknak is a felhasználása. Ezekben az években nagyjából a GDP 3,5%-ának megfelelő uniós jövedelemtranszfert jutott el Magyarországra. Az ugye világos, hogy az uniós pénzek mögött belföldi megtakarítás vagy belföldi adóbevétel nincs. Ennek következtében az a 3-3,5% nettó transfer, amit ezekben az években kaptunk, az úgy jelentkezik pontosan, mintha ennyivel több lett volna a költségvetés túlköltése, ami mögött nincs adóbevétel, ami mögött nincs belföldi pénzügyi megtakarítás. Ebből az következik, hogy ez csak abban az esetben nem fűti túl a gazdaságot, hogyha lett volna még sokkal több kihasználatlan munkakínálat és exportképes tőkekapacitás, kihasználatlan exportképes tőkekapacitás. Ez csak részben volt meg, ennek következtében, és erre majd még visszatérek, egy olyan túlkereslet alakult ki a rendszerben, ami tükröződött az infláció gyorsulásában, tükröződött a nominális bérek teljesítménnyel és reálbérek teljesítménnyel alá nem támasztott gyorsuló növekedésében, és tükröződött főként a külső egyensúly dinamikus romlásában. 2016-ban, 15-16-ban a külkereskedelmi mérleg 10 milliárd euró körüli szuficittel, többlettel zárt, ami 2019 végére mínuszba ment. Tehát 4 év alatt, 3 év alatt a külső többlet elillant, a belföldi túlkereslet, a belföldi jövedelemfelhasználás meghaladta a belföldi jövedelem előállítást. Tehát többet fogyasztottunk és beruháztunk ebben a 3 évben, mint amennyit megtermeltünk. A kettő különbség a külső egyensúly romlásában csapódott le természetesen. És ugyanígy az inflációnál is azt lehet látni, hogy az ellenkező híresztelésekkel szemben
Az infláció már 2020. januárjában 4,7% volt, még sehol nem volt energiaválság, sehol nem volt ukrajnai háború, nálunk már 4,7 volt az infláció, úgy, hogy 2016 elején még mínusz 0,2, tehát defláció volt az országban, és onnan gyorsult az infláció negyedévről negyedévre, és lényegesen kilépett a jegybank árstabilitást meghatározó 3% plusz-minusz 1%-os sávjából. Tehát ezen a ponton is, az európai pénzeken keresztül is egy túlfűtöttség jött létre a gazdaságban. A harmadik terület, ahol túlfűtöttség jött létre, az a jövedelempolitika. 16-tól kezdve egy évet leszámítva egészen a tavalyi évig kétszámjegyű a nominális béreknek az éves emelkedése. Most, ha egy országban a termelékenység növekedés évente nem éri el az 1%-ot, a nominális bérek pedig 10-12%-kal növekednek átlagosan, akkor az nem atomfizika, hogy ebből infláció lesz. A harmadik terület, vagy negyedik terület, ahol ez a prociklikus tevékenység tetten érhető, a monetáris politika. A monetáris hatóság 2000 több eszközrendszerén keresztül is folyamatosan a lovak közé dobta a gyeplőt. Kezdem a kamatszinttel. 2016-ban mínusz 0,2 volt az MNB irányadó alapkamata, ez rendben is volt, mert hogy defláció volt az országban, tehát ez elfogadható. De ahogy gyorsult az infláció és ment föl 4,7-re, ami megtört a pandémiában 2020-ban, a jegybank a fülebotját nem mozdította és nem emelte a nominális kamatokat. Tehát negyedévről negyedévre nőtt a negatív reálkamat, ami ugye megint nem egy nagy tudomány, hogyha nő a negatív reálkamat, akkor csökken a pénzügyi megtakarítás és nő a hitelkereslet. A kettő együtt pedig keresleti többletet hoz, és az inflációt viszi fölfelé. Ugyanilyen hatása volt a növekedési kötvénynek és a növekedési hitelnek, ami ugye 10, illetve 20-25 évre fix kamat mellett árasztotta el likviditással a rendszert, egy olyan időszakban, szemben a 13-16 közötti időszakkal, amikor már organikusan is kétszámjegyű hitelkereslet növekedés volt a gazdaságban, tehát semmi szükség nem volt arra, hogy a jegybank még rátegyen egy lapáttal, és fix 2%-os, illetve a kötvényeknek 2,5%-os forrást adjon a gazdaság szereplőinek. A pénztömeg növekedése 18-19-ben elérte a 17-18%-ot. Nem vagyok monetarista, de én olyan inflációt még nem láttam, ahol a pénztömeg nem növekedett nagyon gyorsan. A következő, amiben a gazdaság stimulálását, mesterséges stimulálását hajtotta végre, egyébként ebben a kormány és a jegybank együttesen, ez az árfolyampolitika. Azt állították, hogy az árfolyam folyamatos tartós leértékelődése, ráadásul reál leértékelődése nem csinál inflációt. Hát egyrészt nyilvánvalóan inflatórikus, másrészt pedig ez is tovább fűtötte a gazdaságot, és segítette elő a külső egyensúly romlását, illetve az infláció emelkedését. Így jutunk el a pandémiához. Ezt nagyon röviden le tudom zárni. A pandémiában véletlenül anticiklikusan működött a kormány és a jegybank. Az államháztartás hiánya 2%-ról 8%-ra ugrott, a jegybank pedig unconditional nyomta be a hiteleket a rendszerbe. Ennek az anticiklikus működésnek az iránya az helyes volt, tehát pontosan ilyenkor kell kiengedni a költségvetésben és stimulálni a monetáris oldalról a gazdaságot, amikor egy olyan kínálati sokk éri a gazdaságot, aminek következtében 2020-ban összességében 4,6%-kal visszaesett a GDP. Itt indokolt, hogy ellentétes irányban próbálja enyhíteni a külső sokkot a gazdaságpolitika. Ami nem indokolt, az a mérték, különösen a monetáris oldalról, de a költségvetés oldaláról is, és különösen kritizálható a szerkezet.
mert a költségvetésnek a megugró deficitje ellenére, a 8%-os hiány ellenére összesen ebből a 8%-ból 1%-ot használt fel arra, hogy a munkavállalók és a kisvállalkozók veszteségeit kompenzálja. A további 7%-ról, vagy mondjuk legyek kiegyensúlyozott, 2% deficitet terveztek, ehelyett lett 8. A 6% növekményből 1% ment olyan célra, ami védhető, indokolt, és arra még sokkal többet kellett volna adni, mert ugye megnőtt a munkanélküliség, be kellett zárni a vállalkozásokat adminisztratív okoknál fogva. És a többi az azt gondolom, hogy nem helyes célokra ment. És akkor ezután jön 2021, amikor a gazdaság a pandémia lezárásait feloldják, indokoltan, a gazdaság visszapattan, 7%-kal növekszik a gazdaság, de a 7% növekedés egyáltalán nem tükröződik a költségvetési politika egyensúlyának a javulásában, nem tükröződik a jegybank politikájának a szigorodásában. 2021-ben az államháztartás hiánya ismét 7% fölött volt, tehát egy 7%-os növekedés ellenére, ami messze felülmúlja a gazdaság potenciális növekedését, ennek ellenére 7%-os deficitet lehetett jegyezni, és a jegybank is egészen 21 nyaráig feltétel nélkül folytatta tovább a növekedési hitelt, a növekedési kötvényt, azt még év végéig is, és kontrollálatlanul vásárolta az állampapírokat. Tehát mennyiségi lazítás keretében bővítette a keresletet. Ugyanígy folytatódott a 12% körüli nominális béremelkedés, és ugyanígy folytatódott az Európai Uniós pénzeknek a felhasználása. Tehát egy rendkívül laza helyzet alakult ki, óriási túlkereslettel, aminek az eredménye meg is lett. Az árszínvonal, az infláció a 2020-as pandémiában regisztrált visszaesést követően már 2021 március-áprilisára 5%-ig emelkedett, és onnantól kezdve folyamatosan ment tovább egészen 2022 végéig, amikor 25-26%-ig emelkedett az infláció. Tehát olyankor kezdett el gyúlni az infláció újra, 21-ben, és ment 5%-ra, majd két számjegyre 10% fölé, amikor hírehamban nem volt még az energiaválságnak és az orosz-ukrán háborúnak. De ezzel szemben azt lehetett látni, hogy egy teljesen kiengedte a kezéből a kereslet növekedését, vagy nem kiengedte, hanem tudatosan a költségvetési hiányán, a bérek gyors emelésén keresztül és a monetáris lazításon keresztül prociklikusan működött a gazdaságpolitika. Ez a politika folytatódott 22 közepéig, csak halkan jegyzem meg, hogy közben volt egy választás, aminek a hatására elképesztő jövedelemkiáramlás és pénzkiáramlás ment végbe a gazdaságban, ami tovább gyorsította természetesen az inflációt. Ezt megerősítette 22-ben már az energiaválság és az orosz-ukrán háborúnak is a hatása. De azért itt is látni kell, hogy még az Európai Unióban 10%-on tetőzött az infláció, nálunk 26-on, tehát azért egy apró különbség van a kettő között. És akkor, amikor elérünk 22 nyarához, és kiderül, hogy 10% fölött volt az első fél évben az államháztartás hiánya, 10% fölé ment az infláció, bőven, akkor már 14-15%-on voltunk, akkor kiderült, hogy hát valamit tenni kell, és onnantól kezdve folyamatosan évről évre, negyedévről negyedévre, tetszik, nem tetszik, súlyosan megszorító gazdaságpolitika következik. Egy olyan helyzetben következik be a megszorítás, amikor éppenséggel lazítani kéne a költségvetésben is, és a monetáris politikában, és a jövedelempolitikában is. Ugyanis olyan külső sokkok is érték a magyar gazdaságot, az energiaválságon keresztül, az orosz-ukrán háborún keresztül, az európai konjunktúra romlásán keresztül, a német recesszión keresztül, amelyekben éppen az lenne a gazdaságpolitika feladata, hogy simítsa a ciklikus kilengéseket,
amikor ilyen kedvezőtlen hatások érik a gazdaságot, akkor megpróbálja a költségvetés, a jövedelempolitika és a monetáris politika eszközeivel ellentételezni, vagy részben ellentételezni ezeket a kedvezőtlen hatásokat. De hogy mi kiköltekeztünk már akkor, amikor ennek semmi indoka nem volt, ezért nem maradt tér arra, hogy a költségvetés, a kormány és a jegybank együttesen mérsékelni tudja a kedvezőtlen hatásokat. Ellenkezőleg 2022 nyarától napjainkig egyenes vonalú, megszorító gazdaságpolitikát lehet látni, pont akkor, amikor az ellenkezőjét kellett volna csinálni. Ugye mondok néhány számot, 2022 első fél évében 11% volt az államháztartás hiánya, ehhez képest az elmúlt évben az ízlésemhez képest persze magas volt, de 5% volt az államháztartás hiánya. Tehát 3 év alatt 11-ről 5-re ment le a deficit, ez azt jelenti, hogy ennyivel szűkítette a költségvetés a belföldi keresletet, ennyivel megszorított. Ennek a legfontosabb tétele egyrészt az állami beruházások durva visszaszorulása volt, másrészt pedig a különadók jelentős mértékű emelése, amit nyilván önök praxisukban is naponta látnak. Emellett a megszorítás kiterjedt sajnos az uniós pénzekre is, mert amíg 21-ben még a GDP 3%-ának megfelelő uniós transfert lehetett felhasználni, addig 25-ben már csak 0,6%-át tette ki az uniós nettó transfer a GDP-nek. Tehát ezen a területen is 2,5%-os megszorítást látni. Tehát egyszer látni egy 5%-osat a költségvetésben közvetlenül, egyszer 2,5%-ot az uniós források szűkülésén keresztül, és legalább 2-2,5%-ot lehet látni a jegybank magatartásának a módosulásán. 2022 őszétől kénytelen volt a Nemzeti Bank 18%-ra emelni a kamatot, és 2023-tól 23 őszétől most már 2 éve végre pozitív reálkamat van a rendszerben, ami ugye az előző időszakhoz képest egy megszorítást jelent. Végre elállt a Nemzeti Bank attól, hogy oda megy az árfolyam, ahova akar, sőt az a jó, ha minél gyengébb, minél jobban leértékelődik, egy kifejezetten egyébként helyesen egy stabil árfolyamrezsim fenntartására törekszik, de ez ugye az azt jelenti, hogy jelentősen felértékelődött a forint árfolyama, aminek restriktív, megszorító hatása van összességében a gazdaságra. Ugyanilyen hatása van annak, hogy végre leállt a Nemzeti Bank a növekedési hitellel, növekedési kötvényel, sőt, a növekedési hitelek amortizálódnak, visszafizetésre kerülnek, és helyette nem teremt új likviditást a jegybank. Leállt az állampapírok vásárlásával is, ez is azt jelenti, hogy nem keletkezik újabb likviditástöbblet. És ami nem magától értetődő, de nem akarok hosszan szórakozni ezzel, az is a megszorításokat erősíti, hogy a jegybank orbitális vesztesége, most nem a lopásról beszélek, hanem a normál működéséből fakadó veszteségre, ami egyébként súlyos szakmai hibák következménye volt, de annak következtében, hogy a vesztesége évről évre csökken, még mindig nagyon magas, ez azt jelenti, hogy ezen keresztül is a jegybank megszorít. Ugyanis a jegybank az a különös állatfaj, amelyiknek ha vesztesége van, és a költségvetés nem egyenlíti ki ezt a veszteségét a normál bevételei vagy a normál kiadásai terhére, akkor a jegybank ezt a saját maga pénzteremtésével finanszírozza. A semmiből, ha tetszik, bankjegynyomtatással finanszírozza a veszteséget. De az, ami a jegybanknál veszteség, az a növekedési hitel és növekedési kötvény tulajdonosoknál ekvivalens nyerességként, jövedelemként csapódik le. Ugyanis amikor a Nemzeti Bank 100 évre 2%-on biztosít, vagy 0%-on, és a bankok arra tesznek még rá marzsot, 0%-on biztosít forrást az üzleti szférának, ami egyébként nem feladata, de 0%-on biztosít forrást, akkor az azt jelenti, hogy az eszközoldalon, az asset side-on neki 0%-os aktívái vannak. Ezzel szemben, amikor egy bank hitelt nyújt, akkor pénzt teremt, és a pénz a forrásoldalon, a liability side-on
ott van a jegybank mérlegében. Amíg negatív volt a jegybank irányadó kamata, addig nem volt probléma, hogy ő 0%-on nyújtott hitelt, és mínusz 0,15-öt fizetett a betétekre. De amikor megemelte 18%-ra az irányadó kamatát, akkor ez megint nem egy nehéz matematikai művelet, ha 0% a bevételem és 18-at kell kifizetnem, akkor ebből orbitális veszteség lesz. De ez a veszteség a növekedési hitel és növekedés kötvény tulajdonosoknál egy windfall profitot hoz létre, mert az infláció tüzében elolvad az adósságuknak a reál értéke, a nettó jelenértéke a töredékére esik vissza, és ennek következtében ott egy hatalmas talált profit keletkezik. Ez viszont jövedelemtöbbletet, keresleti többletet, vagyis olyan deviza kiáramlás, tőke kivonást jelent a gazdaságból, ami az inflációt erősíti. Nos, ahogy a jegybanknak a vesztesége csökken, mert szerencsére már nem 26% az infláció, hanem csak 3,3%, és jön lefelé a jegybank irányadó kamata, így a jegybank vesztesége csökken, mert a 0 és 18 között nyilván nagyobb a veszteség, mint a 0 és a 6,5 között. Úgyhogy ahhoz ez is csökken, és csökken a freeriderek, a növekedési kötvény és növekedési hitel tulajdonosoknak a profitja, ebből eredő windfall profitja, úgy ez is egyfajta megszorítás a gazdaságban. Tehát összességében azt kell mondani, hogy következetesen a gazdaságpolitika minden eszköze durván megszorított az elmúlt 3 évben, úgyhogy nem azt a kérdést kell föltenni befejezésül, hogy miért nem nő sokkal jobban a magyar gazdaság, hanem azt, hogy miért nem csökkent, miért nem esett recesszióba a gazdaság. Ennek azt hiszem, hogy az a magyarázata, kicsit túlléptem már az időt, ennek azt hiszem, hogy az a magyarázata, vagy számomra az a magyarázata, hogy a kormány úgy döntött, hogy a fogyasztás stimulálásával próbál életet lehelni a gazdaságba. Ezzel az a probléma, hogy egy nyitott kis gazdaságban fenntartható, egyensúlyőrző, árstabilitás biztosító növekedés, látható felzárkózás mellett csak akkor lehetséges, hogyha ez exportvezérelt, exportorientált beruházások által vezérelt, elsősorban magánberuházások által vezérelt, és ha ez megvalósul, akkor lehet a fogyasztást növelni. Az egy fordított logika, hogy a fogyasztást kezdjük el növelni, és az majd beindítja a gazdaságot. Ez több szempontból is az, ha nagyon vulgáris akarok lenni, ha a fogyasztás stimulálásával lehetne a gazdaságot tartós egyensúlyi növekedési pályán tartani, nem lenne afrikai szegénység. Hát annál egyszerűbb dolog nincs, mint hogy pénzt nyomtatok, nagy hiányt csinálok, és jövedelmeket emelek. A probléma abban van, hogy ha a fogyasztást növelik, akkor az első ránézésre mindenki tapsikol örömében, hogy milyen jó. Nőnek a reálbérek, reálkeresetek, reálfogyasztás, reáljövedelem, szuper. Az a probléma megint, hogyha a legegyszerűbb makro növekedési egyenletet nézzük, az úgy néz ki, hogy a növekedés egyenlő fogyasztás növekedés, beruházás növekedés és nettó export változás. Most, hogyha csak a fogyasztás növekszik, akkor abból ugye export növekedés nem lesz. Import növekedés viszont lesz. Úgyhogy ami a fogyasztás növekedésében sarkalja hozzáad a gazdaság növekedéséhez, azt ellentételezi elég jelentős mértékben a nettó export romlása. A kettő kioltja egymást szélső esetben, ennek következtében fogyasztás vezérelte módon tartós növekedést nem lehet elérni. És ez az oka annak is, hogy például tavaly is a fogyasztásunk az 2-2,5%-kal növekedett 25-ben. A gazdaság növekedése pedig nem lesz több, mint 0,3-0,4%. A kettő különbségét elviszi a nettó export romlása, ami csak azért nem nagyobb annál, mint amit látunk, mert sajnálatosan a fogyasztás növekedésével szemben a beruházások csökkentek. És a beruházások csökkenése az az import mérséklését is jelenti. Úgyhogy összefoglalva azt szeretném mondani, hogy a jövőről nem beszéltem szándékosan, ha lesz kérdés, akkor szívesen, hogy azt gondolom, hogy a magyar gazdaságnak ahhoz, hogy
tartósan egyensúlyi növekedési pályára álljon, alapvető gazdaságpolitikai fordulaton kellene átesnie, egy olyan fordulaton, ami részint egyensúlyorientált, leáll arról az útról, ami heves és intenzív, excesszív állami beavatkozásokra épül, kiszámíthatatlan és bizonytalanságot kelt. Nem beszéltem arról, hogy az is persze teljesen fontos, hogy ahhoz, hogy egy bizalom alakul, hogy ha nem alakul ki kellő bizalom, és hát attól tartok, hogy az elmúlt években ez sajnos nem alakult ki a gazdaságpolitika iránt, akkor ez alapvetően befolyásolja a külföldi tőke szerepét is a magyar gazdaságban. Jól látható, hogy az elmúlt években egyre csökken a fejlett európai országokból és Amerikából idejövő működőtőke. Akik jönnek, azok az állami stimulusok és befolyás bázisán ideérkező tőkék, amelyeknek a hosszú távú növekedési hatása legalábbis kérdéses. Köszönöm szépen a figyelmüket! Nagyon szépen köszönjük professzor úrnak az előadását, és a hallgatósághoz fordulnék, hogy esetleg van-e olyan kérdésük, amit szívesen feltennének professzor úr részére, akár az elhangzottakkal kapcsolatban, vagy egyébként, amit szívesen megkérdeznének. Nekem egy olyan kérdésem lenne, hogy messze járok-e a valóságtól akkor, hogyha az az érzésem támad, hogy a 80-as évek téveigű gazdaságpolitikája, meg az elmúlt időszak gazdaságpolitikája között van némi összefüggés, és van-e olyan eszköz, amivel a 90-es évek visszaesését mondjuk egy ilyen egyensúlyi, megváltozott gazdaságpolitika esetén el lehet majd kerülni a következő években, vagy legalábbis abban a mértékben, ami akkor bekövetkezett? Ez egy nagyon-nagyon izgalmas kérdés, nem akarok nagyon hosszú lenni, mert lehetnék. Szerencsére nagyon nagy a különbség a 80-as évekhez képest a jelenlegi helyzetben, mert azt nem mondtam, kellett volna, hogy azért nem gondolom, hogy krízis vagy krízis közeli helyzetben lennénk, mert a legfontosabb különbség, ami van, ami miatt nem vagyunk krízisben, hogy az ország külföldi bruttó és nettó eladósodása az egy elfogadható szinten van. Az, hogy ez így van, egyébként 85%-ban az uniós transzfereknek köszönhető. Tehát én remélem, hogy majd lesznek megint uniós transzferek, és akkor ez stabilan tartható. Tehát amikor 80-as években a magyar gazdaság teljesen indokolt az összehasonlítás abban, hogy egy stagnáló helyzetbe került, és már kezdett lefelé is menni, akkor annak a kilátástalanságát egyrészt egy totálisan versenyképtelen gazdasági szerkezet jelentette, nemzetközi, tehát világpiaci szempontból, másrészt pedig, hogy nyakig el voltunk adósodva kifelé. Most ez nincs. A költségvetésnek a helyzete nem jó, de nem katasztrofális. Nem az a legfontosabb probléma ma, hogy szerintem, hogy 75% az államadósság, meg hogy 5% az államháztartás hiánya. Lehetne jobb, felelős politikával, már 2001 óta, tehát nem ezt a 15 évet mondanám csak, mert nagyon fontos felelőssége van a Megyesi Gyurcsány kormánynak abban, hogy ott tartunk, ahol. De azt gondolom, hogy nem az a legnagyobb baj, hogy 75 és 5% a deficit. Az a legnagyobb baj, hogy a régióban a legnagyobb a mi államadósságunk a GDP-ben, de nem kezelhetetlen. A deficitben nem a legnagyobbak vagyunk, mert Románia most rosszabbul áll ebben, és a lengyeleknek is elég magas most a folyó deficitje. Az a probléma, hogyha költségvetési alrendszereket tekintjük, akkor egyetlen alrendszert kivéve szinte mindegyik komoly strukturális feszültségekkel küzd, és jelentékeny mértékben alulfinanszírozott. Tehát ha ugyanilyen adósságszinteken lennénk,
de reformokat hajtottunk volna végre az egészségügyben, az oktatásban, a szociálpolitikában, a kutatásfejlesztésben, a önkormányzatoknál, és nem lenne mindegyik kivérezve, akkor azt mondanám, hogy tulajdonképpen rendben vagyunk, hiába viszonylag nagyok ezek az adósságok. De egy jottányit nem léptünk előre, minden területen órákig lehet sorolni a feszültségeket, az alulfinanszírozottságot, kivéve az élsportot. Élsportban jók vagyunk, a többiben nem. Tehát azt kell mondanom, hogy ez az igazi probléma, hogy ebben kéne, ezeken a területeken kellene változtatni, és szóval ezt meg lehetne tenni, anélkül, hogy vér folyna. Tehát én azt szeretném hangsúlyozni, hogy mondjuk, hogyha jövőre vonatkozóan egy gazdaságpolitikai programot kellene letenni, akkor abban egyébként eléggé különbözök sok olyan közgazdásztól, akikkel egyébként baráti kapcsolatban vagyok, nem tartom szükségesnek a további megszorítást. Nem az a probléma, hogy 5% a hiányunk, hanem az a probléma, hogy 1000 olyan dologra költ ez a költségvetés, amire nem kellene, és 1000 olyanra nem költ, amire viszont súlyosan több pénzt kellene fordítani. Jó estét kívánok, Hajdú Balázs vagyok. Én azt kérdezném professzor úrtól, hogy a magánszektor, tehát a magyar gazdaságon belül a magánszektor kapcsán lát-e olyan területet, olyan szegmenst, amely akár termelékenység, akár innováció, vagy egyéb versenyelőnyök tekintetében mondjuk jól áll, illetve ami a nemzetközi felzárkózásunkat segíteni tudná. Úgyhogy sok negatív között egy kis pozitívumot is keresünk, ha lát ilyet. Biztos, hogy nem tudok, vagy nem, ha tudok is, nem szeretnék konkrét cégeket mondani, meg cégneveket, de egy jó pár olyan ágazat van, amelyik abszolút versenyképes a világban. Ezek között van magyar tulajdonú is. Gyógyszeriparban, elektronikában, híradástechnikában, sok ilyen, informatikában, nagyon sok ilyen van. Nagyon sok olyan külföldi tulajdonú cég is van, amelyik abszolút versenyképes a nemzetközi porondon. Tehát én arról vagyok meggyőződő, hogy hagyni kell, hogy működjenek. És akkor lesz eredmény. Nem agyon tömni puha pénzekkel, meg cinkelt lapos közbeszerzésekkel, meg eredményt nem hozó infrastrukturális fejlesztéssel, vagy a sort folytathatnám volna, most fogják átadni a Belgrád-Budapest vasútvonalat. A világon a büdös életben meg nem térül. 1000 milliárdról beszélünk. Szóval, tehát azt gondolom, hogy biztos, hogy nagyon sok tehetséges ember van, nagyon kiválóan tudnak dolgozni. Akárha az építőipart nézem, ott is vannak, mondjuk például, ha megnézem a Várat, amit ott csináltak, az világszintű, amit ott létrehoztak. A Nemzeti Bank is, hát az ízlések és pofonok különböznek, de nem az egyrészt nem volt rá szükség, de 100 milliárdért végképp nem volt szükség. Ehelyett mondjuk, hogyha az alsóbrendű utakat rendbe hoznánk, akkor lehet, hogy kevesebb tengelytöréssel sokkal jobban lehetne bekapcsolni vidéki területeket az ország vérkeringésébe. Tehát én ilyen szempontból nem vagyok pesszimista, és mondom, nem vagyunk nyakig eladósodva, mert azért egy mondatot erre még hadd mondjak, hogy egy gazdaságpolitika számára az igazi kemény korlát, a legfontosabb korlát a külső korlát. Mert ha a külső finanszírozásról nem mi döntünk, hanem a külföldi piaci szereplők, hogy ők milyen kockázatot látnak, milyen kockázati prémium, milyen felár mellett hajlandók minket finanszírozni. És ebben a diszkreció az ő oldalukon van. Tehát, és ma nem vagyunk úgy eladósodva, hogy emiatt álmatlan éjszakája kelljen legyen valakinek. Ezért sem kell megszorítani, szerintem nettó alapon, viszont nagyon-nagyon jelentős súlypont áthelyezéseket kellene végrehajtani. Professzor úr, köszönöm szépen. Orosz Szabolcs vagyok, és nagyon hálás vagyok azért, hogy ilyen sok témakört érintett. Kicsit közelebb.
Különösen úgy, hogy 20x évet töltöttem a kereskedelmi politikában, a tárgyalasztalnál ülve vettem részt az EU csatlakozás előkészítésében, WTO-ban, ENSZ-ben, a bizottságnál is dolgoztam. Nagyon-nagyon érdekes volt hallani a szavait, illetve a gondolatait. Egy dolgot hiányolok, és hogyha ejtene néhány szót az euró bevezetéséről, az elszalasztott lehetőségekről, annak határhasznáról, annak szükségszerűségéről, akkor nagyon, nagyon hálásak lennénk, szerintem többünket érdekelne. Fegyelmezni fogom magam, mert erről 2 órás előadást szoktam az egyetemen tartani a túloldalon, úgyhogy ezzel nem terhelném. Szóval én azok közé tartozom, akik nem lelkes hívei az eurócsatlakozásnak. Nem azért, mert nem gondolom, hogy a legnagyobb innováció, amit Európa végrehajtott az integrációban, az a monetáris unió, hanem azért, mert azt gondolom, hogy a monetáris unió teljes kibontakozásához tőkepiaci, fiskális unió és politikai unió is kellene. Én ezeknek mind híve vagyok. De amíg ez nem valósul meg, addig az Európai Monetáris Uniónak a működési kerete, a szabályrendszere az elkerülhetetlenül mesterséges, inkonzisztens, és nem mindig és nem mindenki számára megfelelő. Ezért én mindig is az volt a véleményem, hogy nem kellene rohanni az Európai Monetáris Unióba. Ezzel szemben az elmúlt években annyival változott az álláspontom, hogy azt, amit láttam, annak következtében ilyen second bestként azt gondolom, hogy talán jobb lenne mégis belül lenni, és ennek 2 oka van. Az egyik oka az, hogy ha bent lennénk az Európai Monetáris Unióban, akkor fel sem vetődhet annak a kérdése, hogy kikerülünk az Európai Unióból. Ez tényleg egy kényszer lenne. A másik pedig, hogyha most az elmúlt 1 évről egyébként kifejezetten az az érzésem, hogy a Nemzeti Bank azt csinálja nagyjából, amit lehet, de a megelőző 20 évről az a véleményem, hogy minden hibát elkövetett a jegybank, amit lehetett, és sokszor, különösen a legutóbbi években visszaélt az önálló monetáris politika lehetőségeivel. Ehhez képest a monetáris unión belüli ellentmondások kisebb károkat okoztak volna, mint amit az önálló monetáris politika, hogy tények vagy valami konkrétumot is mondja. Szóval én nem gondolom azt, hogy a monetáris unióba, ha belép valaki, akkor az garantálni fogja a fenntartható gyors egyensúlyi növekedést. Hadd mondjak példákat. Görögország, Olaszország, Szlovákia, vagy éppenséggel adott időszakban Spanyolország. Egyáltalán nem lehet azt mondani, hogy azért, mert bent voltak, ez megóvta őket a felelőtlen költségvetési politikától, jövedelempolitikától, sőt tovább megyek. Spanyolország és Írország esetében látszólag példás fiskális politikájuk volt, hát a pénzügyi válság előtt, 2008 előtt ennek a 2 országnak hosszú éveken keresztül szuficites költségvetése volt. Az államadósság szintje az íreknél a GDP 12%-a volt, a spanyoloknál 37%, és mégis súlyos válságba kerültek. Mégpedig azért, mert ha ugyanazt a sapkát különböző fejekre tesszük, az nem fog működni. Mert azáltal, hogy a spanyoloknak meg az íreknek sokkal gyorsabb volt a potenciális növekedési üteme, mint a core országoknak, ennek következtében az a kamatszint, ami a németeknek akár még túl magas is volt a növekedésükhöz képest, az íreknél és a spanyoloknál túl alacsony volt, és ettől túlfűtődött a gazdaság, túlkereslet alakult ki, és nem a költségvetés szállt el, hanem a magánszektor adósodott el nyakra főre, ennek következtében lukadt ki a külső egyensúlyuk, mert a magánszektor csinált túlkeresletet, nem a költségvetés, és ezért mentek a falnak. Ugyanakkor azt gondolom, hogy a monetáris unión kívül is lehet felelős gazdaságpolitikát folytatni, és erre is vannak nagyon jó példák. Dánia, Svédország, Lengyelország, Csehország szuper módon mennek a monetáris unión kívül. Azt sem mondhatom, hogy a kamatköltségekben nagyobb kockázati prémiumot kell fizetni, tehát drágább a kintlét. A svédek, a dánok és a csehek
nemhogy nem fizetnek kockázati prémiumot az euróhoz képest, hanem Csehország éveken keresztül alacsonyabb kamatszint mellett működött árstabilitást mentén, mint az Európai Monetáris Unió. Tehát én azt gondolom, hogy az egy illúzió, hogy attól, hogy nagyon messze vagyunk, hogy kvalifikáljuk magunkat, de tételezzük fel, hogy kialakulna egy program, hogy kvalifikálni akarjuk magunkat, ez nem biztosítja azt önmagában, hogy az ország jól működjön. A monetáris unióban is lehet visszaélni a lehetőségekkel, és a monetáris unión kívül is lehet felelős politikát folytatni. Van-e esetleg még kérdés professzor úr felé? Hátul még van egy rögzön. Professzor úr, egy olyan kérdést tennék föl, hogy ön szerint mi lenne a 3 legfontosabb dolog, amire többet kellene költenie a költségvetésnek, mondjuk 2026-ban és 2027-ben? Ugye, ha megengedi, akkor azzal kezdeném, hogy mire kellene kevesebbet költeni. Mert az igazi csapda az, hogy lehet nagyon sok értelmes prioritást kijelölni, amire nagyon jó lenne többet költeni. De ha erre a költségvetésre, ami most van, még rátesszük a kívánságainkat, akkor felrobban a költségvetés és a magyar gazdaság. Ez nekem egy komoly bánatom, mert ezzel senki, mondjuk választások előtt értem, hogy ezzel senki nem foglalkozik, mert hogy ez nem nagyon népszerű. De ki kellene emelni olyanokat, ahol markánsan vissza kell lépni. Említettem a gazdaságfejlesztési támogatásokat. Évente, ha nem is azonnal, de évente 1-1%-kal 3 éven keresztül vissza kéne venni. Ebbe beletartozik az is, hogy a fix 3%-os hiteleket el kéne felejteni. Itt is nem az a legnagyobb baj, hogy 3%, hanem hogy fix. Mi van, ha megint megugrik az infláció, akkor az itt ülők fizetik, az adófizetők a kamat különbözetet? Ez vezetett egyébként a jegybank veszteségéhez. Úgyhogy, de ez volt, ha valaki még emlékszik, de hát mondom fiatalok, a Kádár rendszer lakáshitelpolitikájára. Fix 3%, 90-91-ben az Antal kormány elképesztő mit szenvedett, amíg ettől meg tudott szabadulni. Tehát ez egy tétel. Az alacsonyan függő gyümölcs a kormánypropagandára költött összegekből 100-150 milliárdot könnyen ki lehet venni. A közmédiából 100-at minden nehézség nélkül ki lehet venni. Az élsportból 100-200-at minden nehézség nélkül ki lehet venni. Az állami tulajdonban lévő, vagy jelentős állami tulajdonban lévő vállalatoknak az úgynevezett szponzorációs költségeiből 100 milliárdos nagyságrendet lehet kivenni. Azokat a beruházásokat, amelyek évről évre jelentkeznek, és kvázi egyszeri tételek, mint említettem, az MNB, a vár, a vári építkezés, vagy a ingatlanoknak a vásárlása, ezekből is sok mindent lehet, sokat ki lehet szedni. De bele kellene nyúlni az adórendszerben is, hát ezt önök sokkal jobban tudják, mint én. Egész abszurd dolgok vannak a 25 évesek adómentességétől. Lényegében eszi át, ha így megyünk tovább, nem fog senki fizetni. És akkor sír mindenki, hogy 27% az áfa. Hát valahonnan be kell szedni a pénzt, ez magától értetődő. Nem lehet működni 9%-os társasági adóval. És sorolhatom. Tehát ezeket nevén kell nevezni, és azt kell mondani, hogy ezek nem. Roppant antiszociális az egész rendszerünk. Az egykulcsos adóval együtt, a családi adókedvezményen keresztül, ezek mind-mind súlyosan antiszociálisak, és perverz jövedelemelosztást hoznak. Mert egyedülállóan Magyarországon az elsődleges jövedelmekhez képest
nő a jövedelemkülönbség az újraelosztást követően. A gazdaságpolitikának, nehogy félreértsenek, nem szeretnék visszamenni a kommunizmusba, nem egyenlősítésről beszélek, de nincs olyan nyugati ország, még az Egyesült Államok sem, ahol az adó után nagyobb a jövedelemkülönbség, mint adó előtt. Tehát ezeket biztos, hogy meg kellene változtatni. És akkor, hogy hova kellene tenni, hát ezt itt meg tudnánk szavazni egyöntetően. Oktatás, egészségügy, szociális politika, a nyugdíjban nem a 13. meg 14. havi, hanem azt az összeget azoknak adni, akik egyedülállóak, 80 évesek, 40 évet dolgoztak, 120 000 forint a nyugdíjuk. Lehet, hogy nekik nem 2 havi nyugdíjat kellene adni, hanem minimum 200 000-re fölemelni a nyugdíjukat. És még akkor sem mondtam semmit, mert hát azt tudjuk, hogy ma mit ér 200 000 forint. Tehát biztos, hogy az önkormányzati rendszert is újra kell nézni. Biztos, hogy újra kell tekinteni azt, hogy implicit rettentően több államadósság vagy állami adósság van, igen, mint amit látunk a felszínen. Teljesen le van robbanva a vízcsatorna rendszerünk, amit ugye leállamosítottunk, befagyasztottuk az árakat, és amortizálódik az egész rendszer, egyébként hihetetlen vízveszteség mentén. Az úthálózat, amit említettem, ott is ugye meg kellene nézni, hogy nálunk miért 2-szer annyiba kerül egy kilométer út, mint 20 kilométerrel arrébb. Szóval nagyon-nagyon sok mindenre lehetne és kellene költeni, és ezek nem biztos, hogy azonnal elkezdik röppályára vinni a magyar gazdaságot, de ezek nélkül biztos, hogy nem lehet érdemi változást elérni. Hogy ott még szeretett volna. Nagyon szépen szeretném megköszönni professzor úrnak az előadását, illetve önöknek a figyelmét. Köszönjük szépen, hogy eljöttek valamennyi kollégám nevében, és örülök, hogy velünk töltötték ezt a délutánt, illetve most már kora estét. Ha az idejükbe belefér, akkor még az emeleten várjuk önöket egy kis fogadással, illetve ahogy már menet közben is említettük, szeretném javasolni, hogy kövessék a tartalmainkat, és találkozzunk a legközelebbi, akár személyes, akár online eseményeinken is. Köszönjük szépen még egyszer, és professzor úrnak is még egyszer.